A Caritas vidékfejlesztési részlegének Gyergyószentmiklósi központjában 5. alkalommal nyílt lehetőségük a gazdáknak, hogy érlelt sajtkészítő tanfolyamon vegyenek részt. A svájci mesterek irányításával szerzett tudásukat a gazdák otthon próbálhatják ki a képzési modulok között, majd az eredményeket közösen értékelhetik ki. A Gyergyószentmiklóson kialakított képzési központban már túl vannak a gazdák az elméleti órákon, és éppen a sajtok mustrája zajlik. A Gyergyó környékén készített érlelt sajtok mellett a Svájcból érkezett előadó is hozott magával kóstolót, így van mivel összehasonlítani az ízeket. Az új és visszatérő termelők érdeklődése is bizonyítja, megérett az idő az ilyen jellegű képzésekre. Ez egy 3 éves tanulási folyamatnak egy 5. állomása. 5 csapat vett részt egy svájci sajtmesternek a képzésén, akit Konrád Suternek hívnak, és már 40 éve sajt készítést oktat Svájcba, illetve minőségi ellenőr is, és mind a két oldalról ismeri a sajtkészítés csinyát, binyát, azt a tapasztalatot, tudást, amit ő magába integrált, azt próbálja itt nagy nyitottsággal, empátiával is, nagyon jó gyakorlati, didaktikai tudással átadni az itteni gazdáknak. A szervezők célja, hogy hozzásegítsék az embereket az önellátó gazdálkodáshoz. Az érlelt sajtok készítéséhez a friss tejet a gazdák feldolgozzák, így tartósabb a termékük, és nem a piac kényszerítő hatása alatt kell túladjanak a nyers tejen. Az érlelt sajt ez nem más, mint egy tejkonzerv. Lehetővé teszi a tejtermelőnek azt, hogy hosszabb élelési folyamat révén hozzáadott értékkel jó minőségű érlelt sajtot tudjon előállítani, és amikor a piac a legkedvezőbb, akkor dobja azt a terméket piacra. A gazdák többsége eddig is készített sajtot, azonban éppen a tanfolyam hatására próbálkoznak az érlelt sajt előállításával. Teheneket tartunk, és a tej eladás mellett sajtot is készítünk, és az érlelt sajt szempontjából jöttem ide, hát ha sikerül valamit összehozni. Az érlelt sajtok készítése mellett a takarmány előállítása, a legelőgazdálkodás témakörében is hallgathattak előadásokat a résztvevők, akik a szakmai tudás mellett egy-egy elismerő oklevelet is magukkal vihettek. A képzéssorozat az ősszel folytatódik Gyergyószentmiklóson.